Na és ki mondjuk ki először, hogy hol tartottunk? Ó, már meg vagy, hol tartottunk. Na és akkor innentől üdvözlöm a vodnézőket is, hogy már tudom, hogy hol tartottunk. Ott tartottunk, egy csomó melléket letudtunk a francba. Joshua elkezdett beszélni Ultimáról, sok mindent nem tudtunk meg, mert ő sem nagyon tudja, hogy mi, ő csak valami ősi, anyagtalan gonosz, valami fiend, és valami nem fiend, tehát valami kis alvilági démoni. Az a baj, hogy én belefutottam egy nem túl sokat mondó spoilerbe, de az a baj, hogy ott azonnal tiltottam le az oldalt, ami kiugrott nekem. Mindegy, és most elindulunk, mert már csak egy királyság van, aminek van kristálya. És az a baj, hogy megnyílt, vagy 3 mellék, úgyhogy most mellékezni fogunk, srácok, viszont... Jaj, nehogy már bővült a nem lehet ennyi szörnyet megölni. Kupó. Na, ő például egy tipik olyan lény, ami szinte minden Final Fantasy-ben kötelezően benne kell lennie. Ja, és még egy pontporonty, nem tudom megvan, de van egy Final Fantasy CGI mozifilm. A Spirit Within. A Spirit Within azért bukott meg, mert egyetlen szabályt tartalmazott az iratlan szabályokból, az, hogy volt benne egy Sid. Azt hiszem más nem nagyon volt benne. De például a Final Fantasy-k nem játszódhatnak a földön. Az nagyon a földön játszódott, konkrétan New York környékén. Akkor nem lehetnek benne például lovak, csak csokobók, hát abban például abban nem volt hiba. Kell lennie mágiának, abban nem volt mágia, úgyhogy egyébként egy kurva jó film volt, azt ajánlom mindenkinek. Na, és az előző 359 Xboxot sem kell megvenned, hogy élvezd a Xbox 360-at, ez így van. Igen, PlayStation-nel mennyivel jobban jár az ember, ott csak 4 gépet kellett nyomni. Na mindegy. Szia Kriszalan, hali. Éjszakai telepítést megelőző szép délután. Egy jó kis rendszer újra telepítés, annál jobb nincsen. Na nézzük, hogy vagy, mi vagy? Jó. Na nézzük akkor, hogy mivel fejlődött, mivel bővült a egyel. Ez mi ez itt az? The Pack. A falka. South of Tabor. Tabortól délre Dalmekiem. Mennyi van hátra egyébként? Összesen 5. Ez elég jól haladtunk, és ezek mind ilyen Dalmek. Ez a sekret nincs meg. West Rhiannon Rosside. Jó, erre lehet, hogy ránézünk. Ez micsoda? Ez Dalmek, valami hasonlót már megöltünk, és ez egy titkos, ezt nem tudjuk, hogy hol van. Tehát, hogy el kéne olvasni a lóriát, és akkor meg lenne. Jó, várjuk a Bélatra, nézzünk rá a Vivienre. Azt, hogy most milyen történelmi mozgolódás van. Na például ebben a játékban jött be ez az, hogy így át lehet tekinteni, hogy mi van a világban. És ez egy kurva jó, mert annyi minden történik, annyi szinten, hogy egyszerűen amúgy követhetetlen lenne. Az akisikok, azok már támadják az Old Canvert. De jó az nekik. Itt pedig mi van? The Crystalline Dominion. Az nem a domináns. A Drake's Tail még állna? Na várja. Innen elpusztítottunk egy kristályt, nem? És a Drake's Tail még áll. Meg a Drake's Spine. A Valút királyságban. Jó, mindegy, majd kiderül. Ezt akkor, hogy így a főbb helyszíneket így megmutatja. És sajnálom viszont egy kicsikét, hogy elvették a open world jelleget a játékból, mert azért az már legelső részektől vele járt a Final Fantasy-kkel. Igaz, úgy voltak open world-ök, hogy vezette a játékos, mert csak egy irányba lehetett menni, de azért az hozzátartozott. Az égbolt az nem azért ilyen beteges, mert most éppen ilyen napszak meg évszak van, hanem Ultima egy átkot rászórta a bolygóra. Itt van a mi kis torgálunk. El kell mondanom, illetve meg kell kérdeznem, mert tudom, hogy itt többen nyomják a Song of Horror-ot. Honnan a retkesből kellett volna tudnom, hogy magammal kell vinnem az előző 30 chapterben az erővágót, hogy ne dögöljek meg egy órával később egy másik ajtónál. Volt erre bármi utalás, amit nem találtam meg? Várjál! Most mondd azt valamit, hogy felvettük az erővágót, mi is, és nem használtuk semmire.
Nem tudom, kopaszkutyát. Figyelj, a biztosítékra mi volt az utalás? Vagy arra... Melyik izével, azzal a diásképre mi volt az utalás? Nem tudom, vagy mi vagyunk lámák és nem látjuk a fától az erdőt, vagy valami nagyon hibázik a kompozícióban. Vagy az evé, az nem hallgatható még? Ugye ez a zenegépezet akar lenni, és... Hát nem, pedig azt úgy hallgatnám. Várjál, melyik a dia nem volt bonyolult. Hát itt azért szoptuk a börtökos kalippót, és ki kellett googlizni sajnos szégyen szemre, de ez melyik chapter, a 3-as? Talán a pont nem, hát persze a 3-ast elvettük föl. Az elsőben, ugye az 3 részre van tagolva, ha jól emlékszem, és felvettük az 1-esben. Fú, most valami rémlik, amit mondasz. Vagy csak arra volt jó, hogy a gyűrűt levágtuk az ujjáról? Hű. Na majd tovább haladunk. Úgyhogy nem tudom, kopaszkutyára nem tudom a választ sajnos. Egyrészt már régen volt, amikor végigvittem. És szerintem akkor nem emlékeztem rá. Nézzük, hogy Molly, a konyha feje mit szeretne tőlem. Fogadjuk, hogy valami alapanyagot kell behozni. You put me in this situation, Clive. You can bloody well get me out of it. I need a hand with a recipe. Mondtam. Sure it's me you're looking for? I'm not much of a cook. I'm all the cook will be needing, thank you very much. What I want from you is a little of your time, right? Oh, and perhaps your sword. You remember Ivan's stew, right? Mit akarsz a kardunkkal felvágni, pálnát? Despite the look of the thing, and that awful stench, people wolf it down. So I thought I'd try making one of these supposed masterpieces myself. Had a peek at the book and gave it a go, but, well... It wasn't as straightforward as you'd hoped. Ivan had the same problem. Yeah, but this is my blooming kitchen, and I will not be outdone. So if you don't want to be seen as playing favorites, I suggest you lend me a hand. Egyértelmű, hogy segítőkezet nyújtunk a hölgynek. Pénzt nem kapunk érte, viszont kapunk... Mi a pecsem az a 25? Amit, hogyha gyűjtünk, akkor el tudjuk fogadni a adományokat. And I would be only too happy to lend you a hand. So, what's on the menu this time? A fried mortress of skyworm. That's one heck of a name, innit? Recipe seemed easy enough to an old hand like myself. Thought I'd followed it to a T. Only, turns out skyworm livers and drake's mint are not what I thought they were. At least I hope they're not, given the rancid mess they made. Ivan said the recipes in the culinary pilgrimage date back centuries. Who's to say the ingredients even exist anymore? Wow, that's a question for a scholar, wouldn't you say? Perhaps you know of one? Kindly old fella who haunts the shelves, maybe? Fine. I'll go and speak to Harpocrates. Perhaps he'll know something. And if he does, I'll see if I can find your ingredients for you. You do that. Lest we forget, you've got a reputation to uphold. De legalább nem hagymát kell hozni neki, meg almát, meg ilyen hülyeségeket, hanem égférgeket. Abból akar csirkebéltortát sütni, nem tudom, de... És akkor Harpokratésszel kell beszélni. Szerintem őt itt folytatjuk, és akkor egy másik... Felveszünk az összes melléket, teljesítjük azt, hogyha befejeztük, akkor folytatjuk a fő sztorit. Harpokratész ugye a kedvenc történetmesélőnk, elmondjuk neki a történeteinket, és abból összeállítja a hátteret. Zseniális mechanika egyébként szerintem. I've come to pick your brain if you don't mind. It's about the book you lent Ivan. Ah, Valisthea, a culinary pilgrimage, a classic. One of my favorites, in fact. The young man did a wonderful job with the Chance's stew. I do hope we shall be able to sample more such marvels in due course. That's actually why I'm here. I don't suppose you know where I might find skyworm livers and drake's mint. Sárkánymenta és égféreg vese. Egy csokobóból milyen finom dolgot lehetne kihozni. Now, skyworm is a somewhat antiquated name for the wyvern. Their ground livers being the paste from which the mortress is made. Dragon livers. How very Sambraquois. One would have thought the disciples of Bahamut
would have a touch more reverence for their icon Tényleg, és a present, Bahamoutot apparently betettük not. magunknak. I believe the Nem úgy. specific dragon the recipe demands is the blueback wyvern, said to be the very color of the sea beside which it resides. So we know where to look for our liver. But what about the drake's mint? Saint's bonnet in contemporary parlance, a herb which grows along the North Reach coast. I gather that one can locate the cheerful yellow flowers by their heady scent alone, so I'm sure you'll have no trouble finding them. I may add that people once believed game was best served with the flora that sustained it in life, in which regard fried mortress of skyworm is undoubtedly a typical dish of the time. Meaning that if I find one, I find the other. To Northreach, then. Best of luck, Clive. And Northreach. do save me a bite once the dish is complete. Persze, hozunk egy tányérral neked. Jó, tehát akkor voltak éppen sárkány. A liver az vese? Nem, az a... Nem. Mi a liver? Jó kis csokobó kolbász, hallott, Ponty? Én most elkezdtem gondolkodni, hogy strucból lehet-e kolbászt csinálni. Mert tyúkból nem igazán gazdaságos. Azért csinálják leginkább disznóból, de csokobó azért nem lehet olyan rossz. Pedig Dijon szereti a betehető dolgokat. Májba, igen, jó, köszönöm szépen, akkor sárkánymáj. Ez magyarul is, de sárkánymáj. Majdnem olyan, mint egy régi, nem tudom, skandináv átok. Sárkánymáj. Inkább japán. Na itt van egy másik mellékkületés, amit felveszünk. Csak hogy kellőképp összekeverjem az egészet. I can certainly try. Who's gone missing No, this valaki time? eltűnt. It's not who. Senkire nem lehet figyelni. Mid-scales, the ones she made for her workshop. I borrowed them to teach the little ones about weight, and shortly after the lesson, well, they vanished. My first thought was that they'd taken them off somewhere to play, but when I asked, they swore they had nothing to do with their having disappeared. Which almost certainly means they had everything to do with it. Természetesen segítünk, majd pénzt is Perhaps kapunk a visit érte. from Sid. Nem, mintha nem lenne. Memories. I think it just might. Thank you. I don't like to imagine that my pupils would lie to me. But if they have, I'll have no choice but to discipline them accordingly. They were in the atrium when I last saw them. As always. Aztán jöhetősű kedvence a zöld bab főzeli. Na, látod, Cikla, ez 1000 éves vicc, de ezt most legalább jó, nagyon jó helyen sütötte, de... Úgyhogy ez jó volt. Na, mit kell csinálni? Nem, majd követjük a zöld izéket, a franc fog ezzel izélni. Egyébként tök jó, tehát egy visszatérve a Final Fantasy játékok mechanikáira, hány izé van, várjál már. Ott van egy felkiáltója. Hol? Jó, így kell tovább beszélgetnünk. Itt van valami, meg Jézus, atya, úristen, gyerekek. Lehet, hogy a mai stream az csak és kizárólag a mellékkületésekből fog állni, de nem. Muszáj vagyunk ezeket megcsinálni, mert nagyon beleszólnak a játékba. Tehát ez nem olyan, mint egy ilyen checklistás játék, hogy csak azért vannak a mellékek, hogy kivigyék az ablakon az amúgy sem rövid játékmenetet. Nem. Itt van értelmük. Hát a múltkor csak egy melléket teljesítettük, és olyan drámát lenyomtak, hogy néztem, hogy ez mi. És itt van egy új. Itt van Joshua sája. Vagy nem? It is repaired the flames of the Firebird and the blood of the fallen Rosarian brothers. Ja, nem, ez a surveyed pledge, it is not only the loyalty, but the loyalty of the guardian of the flame. Ja, nem, de Joshua is valami hasonlót hord egyébként. Sid kupája, a Martel almája, Ambri... Akkor itt nagyon személyes tárgyak lesznek. Itt van a szent eskünk, hogy elpusztítjuk az anyakristályokat. Hú, láttam egy képet, hogy itt megvan minden a csávónak. Hát mondom, az nem semmi. Na, a levelet kell egy kicsit átbogarászni, mert ott is lesz egy mellék. Meg hogy úgy is van, hogy az egyik mellék ráépül a másikra, tehát hogyha nem kezdjük el, és mondjuk utána az mondjuk elveszik, mert ugye van ilyen a játékban sajnos, mint azt megtudtuk, akkor később nem nyíl meg egy újabb, ami azt a sztorit úgy folytatná. Egy pillanat, csak itt volt egy dolog, ami... Tegnap előtt felkínáltam Zolinak egy 32-es csőkulcsot, most vissza kell vonnom, mert a Car Mechanic szimulátor fejlesztődik, a seggébe fogom feldugni. Annyira túl bonyolították, hogy külön műfaj lesz, ha egy autót megszerelek. Figyelj, szerintem, hogyha Andi itt lenne, akit már régen nem láttam, sőt, egész pontosan még a PSC-s időszak óta nem láttam,
mert ő autószerelő. Tehát, megmondja neked, hogy az autószerelés az nem egy egyszerű dolog. Tehát az nem olyan, amit összerakni egy kinder tojást. Tehát az egy kicsit olyan bonyolultabb. Tehát a játéknak is nem az, hogy bonyolultnak kell lennie, mert szórakoztatónak kell lennie, de ez olyan, mint a PC Building Simulator. Az se egyszerű. Na, rájössz? Aha, olyan dolgokat csinálsz, hogy jön a kék halál. Első részben fel lehet venni, a második részben meg kell, különben fixen meghalsz. Na, ez egy jó info, nekem legalább nem fogok megdögleni. Az, hogy a dia nem volt bonyolult át, de jó, nem tudom, mi itt Lidérccel nem talált, meg a többiekkel nem találtuk a megoldását. Sebastian Rutherford, ki a hóhérnak a viharvert fészkes feneje vagy te? Rutherford. Wasn't that the name of my uncle's manservant? Why would he be at Martha's Rest? Jó, ezt is csináljuk akkor. Nem, Lidérc, nem voltunk hülyék hozzá, egyszerűen nem volt meg a hint, nem volt meg a logikai alapja, hogy mi a fészkes fenét kell csinálni. A diához lehetett találni egy kazit, ahol elmond egy történet a fickó, ba meg! Akkor szerintem megtaláltuk. Csak nem figyeltem. Jó, így igen. Így igen. Ez tök jó. Na, ez jó. Na, hát igen, hát így van az, hogy benézzünk dolgokat, de a kalandjátékok azok erről szólnak, srácok, hogy tényleg minden apróságot figyelembe kell venni, és úgy lehet megoldani a rejtvény. Nem tudom, hogy mennyire ismeritek a Myst nevezetű sorozatot. Az első része az annó az volt az a játék, ami picit megserkentette a PC-khez vásárolható CD olvasóknak a mennyiségét. Szevasz, Góc, hát mit hagytál már el megint, te kis drága eunukom? Hát mit szeretnél? Mi van a hordóban? Mit adjon neked, Clive bácsi? Na látod, Lidérc, akkor itt buktuk el. Én azóta végighallgatom, amit a tükrös halálról volt benne info. Ja, hogy a kazetták elmesélik, hogy a csapdák azok csapdák-e vagy se? Na, ez viszont egy remek info, erre majd legközelebb figyelünk. Megy a hasad, vagy mi van? Is everything all right, Goots? Hát nem úgy néz ki a csávó. You seem more discomposed than usual. Oh, I don't know what that means, but I'm in a bit of a muddle. Oh, I think Nan might be in trouble, and she's... It's all right. Nan. You can tell me. There was a trader came Az ember by. már csak abba kifáradt, hogy áll. Said he'd heard some rotten rumors about her down Dallymill Way. Folk are saying she's been selling to bandits and cutthroats and that. I mean, she's fond of a chance to make a coin or two, aye, but she'd never do business with baddies. Especially not the kind who go hurting people who haven't done out. I wanted to ask her about it myself, but I'm scared she'll give us a tongue lashing. She'd never give your tongue a lashing, though, would she? Szikla, az, hogy az autóiparban dolgozol, ami ez esetben azt jelenti, hogy alkatrészeket gyártasz, az nem egyenlő, az mondjuk lehet tudni, hogy egy bonyolult alkatrész, de a szerelés azért az messze menőben, tehát ez még egy bonyolultabb, tehát az egy picit magasabb lépcsőfok egyébként, de igen, én is gyártottam autóiparban alkatrészeket, lövésem nem volt az autószerelésről. Most se túlzottan van, sokkal jobb, most már legalább tudom, hogy mitől megy. A fluxus kondenzátortól. Don't worry. I'll speak to her. Oh, thanks, Clive. You'll let me know what she says, won't you? Of course. I'm sure it's all just a misunderstanding. Nem rakok prióba semmit, megyünk valamerre, aztán csá. Ja, és tényleg arra nézzél rá arra a játékra, amit Lidérc ajánlott, mert az tényleg a jónak tűnik. Én egy dolog miatt nem fogok vele játszani, mert hó van benne. És nem, köszönöm, nem szeretem a hidegben játszódó játékokat. Így is vártam, hogy egy kicsit visszajöjjön a felmelegedés. Na. Valamit egyébként mesélni akartam, csak nem tudom, mi volt az. Never. Dion
How bold. Igen, az... Kamion, meg túlélő, meg lehet szerelgetni benne. Abban van az, hogy Alaszkában ásni kell egy gödröt, amiben tüzet kell rakni, és arra a tűzre rá kell állni a kamionnal, hogy ne fagyjon meg. Valami ilyesmit terveztek, nem tudom, hogy pont ez az a játék. Ja, gondolom az ő haverjuk tűnt el. Ezek mit néznek? Egy mérleget. Hogy kell összerakni? Meg... Sid! Out of your studies, I see. Azt mondja, hogy adios. It's not a set of scales, is it? No. Of course it isn't. Well, not anymore, it's not. Oh, And just how long hasn't it been one? we're sorry. But we didn't break them. We dismembered them. Just like Miss Middledore showed us. Miss Midadol? Why would she have you dismember Midadol a neve? Because that's the only Hát way ugye a to become a Sidolfus ninja és Sid. Miss Middledore said, De jó. the best way to see how something works is to take it apart and put it back together again. Well, then your work is already half done. Au. Carry on. About that. The taking apart was easy enough, but it's the putting back we can't work out. Speak for yourself. The heavy thing goes at the bottom. Then... You three need to learn to take responsibility for your actions. So let's have a look at these parts with fresh eyes, shall we? Most azt nem mondod, hogy mi fogjuk összerakni. All right. Everything here was once part of Miss Midadol's scales. Every piece has its own role to play, and each is just as important as the others. If even one of them is missing, the scales won't work. So let's think about what those roles might be. You already know one of the pieces. The body. Its role is to support everything else. But what of the others? Ó, tehát hogy mit raknék a testre? Ó, na várja, a karokat. This is called the arm. Why do you suppose that is? It doesn't look much like an arm. You're right. It looks more like a wing. Like a chocobo wing! Mint egy csokobószár. You've ridden a chocobo before, haven't you, Sid? Will you teach me to ride one day? I'll think about it. Now, what do arms do? Hold things. So wait, maybe this arm holds things too? Good thinking. You're on the right track. Na várj, de a gírt azt hova kéne rakni? Na most jött a tányérok. These round parts are called the pans. You all know what a pan is, don't you? I do. Molly uses them in the kitchens to fry bangers. But these aren't for frying bangers, you idiot. They're for weighing stuff. But what if I wanted to weigh goods? I don't think you'd fit on that little thing. Jaj. Probably not. What are the chains for? Holding the pans up? Well spotted. Which means something must hold the chains up in turn. És akkor jön a gír, amin egyensúlyozza az This tiny egész. piece is what's called a cogwheel, or gear. Have you ever seen one before? I have. Miss Midadol's dungeon is full of them. Most are on the floor. She puts them in all her inventions. They spin round and round and round and round and... That's right. They're very useful when you want to make things move. Do you remember if there was anything on the scales that moved? I remember the arm moved when I tried weighing an apple. And then somebody ate it. It's not my fault. You shouldn't have tried weighing it before lunch. You know what part's supposed to move and how it's supposed to move. So, let's put the pieces together first, see what doesn't move, and then stick the cogwheel to that. Not a bad idea. You see? It's not so difficult. So, now that we've taken stock of the parts and learned what they do, what do you think? I think we've got it.
Then here's what we'll do. You tell me what goes where, and I'll put the scales together. Well, obviously you need to start with the body. All the other pieces fit onto it, don't they? And the arms go on the body, just like real arms. Or wings, if you're a chocobo. And then the arms hold the pans by the chains. Very good. Let's see if that works. There. All finished. Yes! We did it! Well, with Sid's help. Oh, I just put the pieces together. It was you three engineers who showed me how. That's right. We're Miss Mididol's hairs. Her hairs. Yeah, hairs for the future. She's showing us her secrets now, so we can help out the hideaway when we're older. What do you think, Sid? Are we almost ready? With a little more help from Miss Mididol and Miss Shirley, I'd say it won't be long at all. You hear that? It won't be long. Until then, though, do try to be honest with Miss Shirley. Most ez melyik küldetés volt egyébként? Hey, look! We never used the cogwheel. Tehát You think kihagyta. Sid forgot about it? Do you? Az nem is kell. Plüty. Na, a szikla ugrott egy egészséges 60-05-öt. Na most... Aha. Na, hogy mondjam, lehet, hogy ez egy ilyen együgyű hülyeségnek tűnt, de egyébként Clive iszonyatosan jól rávezette a srácokat, hogy voltak éppen csak meg kell figyelni, hogy melyik darab mire szolgálhat, és össze lehet lojkázni a dolgokat. Voltak éppen, ahogy beszéltük, a szerelés alapjai. Ez kurva jó volt. Ez nekem tetszett, még ha nem is mi raktuk össze, már nem mi a játékosok raktuk össze, hanem a script. Szerintem ez tök jó volt. Na most kibe vagy szerelmes, Asta? Ugyanabban jó van. Ó, hogyha Otto meg Gav téged elkapna, fú, vazzeg, mi lenne ott? Hát ilyen ilyen jó kis albán köpködős pornó. Na, már mint hogy egy ilyen nagyon-nagyon lírai szerelmi szál lenne a történetben. Van-e itt még? Igen, van 2 cucc, akkor azt gyorsan meglátogatjuk. Na várj, itt, ó, már megint Karonnal kell itten, mindig elfelejtem, Sharon vagy Karon? Lady Karen, Karon? how's business? Not nearly as foul as the weather. You're Ez a nő, ez mindig amit be lenne állva. Pedig csak cigarettázik. in and out of the hideaway? Can't complain. Wait, what exactly are you getting at? Not once in 5 long years do you pay my affairs half a care, but here you are today raking me over the coals like a bloody popoto. Papato. Asking. Out of interest. Épp ezt néztem én is, Lidérc. All right. I'm here because I was told that certain rumors have been circulating about you selling weapons to brigands. Are you? And who was it who knows me so well as to tell tales of my Lehet, hogy evil Siddel egy márkát exploits? szívtak. I didn't exactly hear firsthand. All I know is that someone in Dalamil has been spreading word to that effect. And what? You believe it? You think I'm profiting off the blood of innocence, do you? Look, I've done things I'm not proud of. Might be there were a time when I turned a blind eye to the wretchedness of the world so I could line my pocket. But that woman is no more. And you'd know that if you'd ever paid the slightest bit of notice. You're right, Lady Karen. I apologize. It was wrong of me to doubt you. Aye, it was. Now, I reckon you've got better things to do than pointing your do-gooding finger at a poor old woman. Of course. Good day.
Még jó, hogy ide jöttünk beköszönni neki, erre már bocsánatot kell kérnünk. Na, visszamegyünk a Csajcihoz. Ja, ez a Goatsnak a izéje volt. Még ahogy felvettem egyszer a 3 küldetést, így képben vagyok, hogy mi micsoda. Is a storm coming, Sid? Will there be... Well, did you solve the mystery? It was as you thought. The children had the scales, or the parts of them at least. They dismantled them to see how they worked. Oh, no, Mid will have my head. Thankfully she won't. This might even have been her idea. Although I was the one who ended up teaching the lesson. I'm so sorry, Sid. I know how busy you are. I shall see that the children are properly punished. Ja, annyira el vagyunk foglalva, hogy mellékekkel foglalkozunk. She's even calling them her heirs. She'd have them follow in her footsteps. And her father's. I see. Sid, do you know why Mid has been spending so much time at the hideaway of late? She told me it was because her studies have been interrupted by events in Canva. Is that not true? No, it isn't. The university offered her a commission. In exchange for full tuition, room and board, they asked her to oversee the design of several new war engines. To anyone else it would be an opportunity, but to Mid, who lost both her parents to war, it was a bitter pill. One she was none too keen to swallow. But that should come as no surprise. She's only ever cared about bringing people hope. The very last thing war can be said to do. Which explains her heirs. She's working to give them a better life. And so should I. What's the odd engineering lesson? Oh, you've given them far more than that. And I'm sure they're very grateful. Hát az egyetem felajánlott Midnek egy állást, benlakással meg mindennel, hogy háborús gépezeteket ellenőrizzen, vagy készítsen, tök mindegy. De ezt ugye hát visszautasította, mert mind a két szülőjét ugye a háború által vesztette el. Az anyjáról már nem emlékszem, hogy esette pár szó, Sid biztos mesélt róla, de hát ugye Sidet is ugye, hát egy másfajta háború vitt el, de végülis háborúnak háború volt. Van egy olyan érzésem, hogy semmit. Tudunk Diamond Sword-ot csinálni, de minek? Ez sem jobb. Hopi, hopi, hopi! Ezt a Drake Slayer Bracelets, ez lehet, hogy jó lenne. Rainforce. Semmit. Jó, egyelőre hagyjuk. Ja, ez volt az, hogy beszéljünk ugye a Karonnal. Szia, Szivar! Hali-hali! And that I was a fool for thinking they might hold any truth, along with some other things that made her feelings clear. And while it sounds like she may have done things she regretted in her past, she says those days are behind her. Oh, well, that's good. I knew Nan wasn't caught up in out bad. But why would Hogy people őt say nevezi she was? Nannak. What did she ever do to them? It's not right. No, it's not. But people do things for all sorts of reasons. Perhaps we'll never know. Well, I'm going to find out. That trader, he said they were all talking about her in Dalimil. So that's where I'm going. I'll find someone who'll tell me, you'll see. Are you sure that's wise? Whoever's spreading these rumors means Karen ill. Oh, right. But that's why you'll be coming with me, isn't it, Clive? Ja, köszönöm. I suppose it is. De el kell mennünk Dalimilbe. Rendezvous Goatszal Dalimilben. Mennyire jól hangzik. Best program in the world. Na, és akkor nem kell elmennünk addig a rohadt izék, hanem itt el... Ó, bazd, de várjál már, hiába vannak nekünk mellékeink, nem tudunk sehova se menni. Most ezt... Na várjál, itt valami nem tiszta nekem. Akkor várjál, most vagy mégis ki kell mennünk a
kikötőbe, és onnan tudunk csak menni. Vagy muszáj vagyunk a főküldetésben még. Ó, Krozicz Echoeshoz kéne menni. Nem. De szerintem egy ideig fogjul ejtett minket a program, mert nem tudunk egyszerűen arra menni, amerre szeretnénk, hanem muszáj vagyunk kötelező jelleggel arra menni, amerre mondják. Ezt nem szeretem egyébként. Aha, tök mindegy. Abba meg. Várj, de itt milyen kristályt jelez nekünk a izének a térképe? Itt pusztult el az egyik. És már csak ez az utolsó. Itt van a drága Barnabás, aki iszonyatosan szereti a saját anyukáját. Na jó, akkor menjünk ide, és akkor folytassuk a főküldetést, mert most nem tudok jelen pillanatban semmi más csinálni. Na majd visszamegyünk akkor a régebbi területekre. Szerintem átvezető lesz, úgyhogy